A 2018-as év elejétől két párhuzamos projektben újítottunk fel családorvosi rendelőket Kárpátalján. Ez a projekt a Magyarország miniszterelnökségének nemzetpolitikai államtitkársága előterjesztése nyomán a Bethlen Gábor alapkezelő és a Kárpátaljai Magyar Főiskolai Jótékonysági Alapítvány közreműködésével valósult meg. Ez év december 31-én gyakorlatilag mindkét projekt lezárul, ezért most már összegezhetünk abban, hogy a két projekt keretén belül összesen 40 családorvosi rendelő újult meg Kárpátalja szerte, Kárpátalja 5 járásában. Ebből legtöbb a Beregszászi, illetve a nagyszülősi járásokban. A Beregszásziban 12 családorvosi rendelő és felcseri szülészeti pont, nagyszülősi járásban pedig 13 ilyen egészségügyi központ újult meg. A két projekt össztámogatási keretösszege az 450 millió forint, közel 450 millió forint volt. A felújításokat megelőzően milyen állapotok uralkodtak a rendelőkben, illetve mit cseréltek ki, milyen felújítási munkálatok történtek? Hasonló felújítások történtek, persze nem egyforma állapotok uralkodtak, voltak rosszabb állapotban lévő rendelők, ahol esetleg onnan indult, hogy az épületet is magát meg kellett erősíteni, mielőtt hozzáfogunk bármilyen felújításhoz, ilyen volt például a Tiszakeresztúri rendelő. Jobbik esetben, ha a rendelő egy különálló épületben van egy településen, és nem pedig valamilyen épületnek az egyik sarkában, ahol még rajta kívül egyéb más intézmények is helyet foglalnak, ott nehezebb dolgunk volt, hogy valamilyen módon elkülönítsük a felújításokat. Ahol különálló épületben volt, ott azért ez egy szerencsésebb helyzet. Tehát amik településen tudnak neki különálló épületet biztosítani. Itt megkezdve a nyilászárók cseréjétől, ajtó, ablakok, a tetőcseréig, a födémjavításig, a belső felújítás keretén belül a belső villanyvezeték hálózat cseréje, a vízvezeték hálózatok felújítása, vagy netán kialakítása, ahol ez nem volt, szennyvízvezető elvezető rendszer kialakítása, fűtésrendszer felújítása, ahol erre szükség volt. Szinte mindenhol szükség volt vizes blokk kialakítására, mert ezekben a rendelőkben belső illemhely nem létezett tulajdonképpen, és ugye a 21. század követelményeinek megfelelően ezt ki kellett alakítani.